Sziasztok, Justin vagyok, és igen, már is elkezdtünk ahhoz, hogy megmutassam a hajamat. Miért is? Ugyanis ez nagyon vicces, az én hajam más. Nem sima, hanem tetves, meleg, puha, és nagyon szeretem, hogy büdös. A orrom viszket, a hajam viszket, a fejem is. Meg akartam orrom. Hát nem tudom, mi legyen. Csak nincs pénze rá, nincs pénzem sampóra. Head and Shoulders. Van Garnier is, minden jó, finom szemnek, szájnak ingere. Szeretném, hogyha a következő videómra már összejön 30 kolbász. Megsütném a csatornámat kolbásszal. Szeretném felszerelni, sajnos nincs elég a raktárom, anyukámnak pénze nincs kolbászra. Hát mit lehet tenni? Head and Shoulders vagy kolbász, lehet választani a kettő között. Én inkább talán a szemöldökömet is le kéne borotválni, de tudom ti, hogy vagytok vele, de én inkább kolbászt választ. Ugyanis szeretem a kolbászt, főleg a kóser, és aztán Head and Shoulders lehet a második. Harmadik a szemöldök, átoperáltatom magam. Nagyon büdös volt, tényleg olyan igazi amerikai aromája volt. Szeretem, hogy a szagokat szokni. Ez a lány kell nekem. Ugyanolyan, mint én, szőrös, büdös, nem tudom. Szerintetek összejöhet? Tervezek, veszek nektek egy orbitális műkolbászt, összejön rá a pénz, én már hamarabb akarok, úgyhogy megyek és kirabolok egy nyulat. Ezt már megint viszketek, hogy szemöldök. Péntekre terveztem egy hajvakarás megint, aztán hátradőltem, de megint elmentem a témától. A lány egy olyan férfihez ment hozzá, aki emberi lény, szóval nem olyan, mint én. És maradék szabad idejünkben szoknit szagolunk, kolbászt nyalunk, egyébként fáradt vagy, akkor inkább aludjál, ne pedig szoknit szagoljál. Beülünk, lefekszünk, szexelünk, vakarom hajam, orrom, legközelebb a videó előtt megszólalizom. Talán jó ötlet lenne. Én is eléggé perverz vagyok, de megint elmentem a témától, és Krisz nagyon tetszik nekem igazából, igen. Nem tudom, hogy fogná föl, hogyha bevallanám neki, hogy ennyire tetszik. Ő egy végtelenül aranyos, és szép, helyes, okos fiú. Nekem a férfiak jönnek be, mert szeretem, amikor az ánuszom kitágul, néha megszakolom, és nagyon büdös szaga van. Szerintem, ha levágatnám a hajam, esetleg még rám nézne egy olyan jó pasi, mint Krisz, hihetetlenül aranyos, imádom, annyira rájöttem valamire, hogy nekem mégiscsak inkább, igen, Jahman kell. Ki az a Jahman? Jahman egy ilyen szép kis pasi, nagyon tetszik nekem, ő is. Egyetlen egy baja van, hogy ő nem homokos, sajnos, hihetetlen nagy gond, de nekem tetszik ő is, és szeretném, hogyha hozzám jönne. Jahmannal meg kell ismerkednünk, mielőtt megkóstolja a kóser kalbászom, nagyon néztek engem, bejövök. Közelebb jövök hozzátok, nézzetek, elérhettek engemet a Justin Bieber kukac.com, ez nagyon egyedi e-mail cím, büdös van, megyek és megnézem és sütök valamit a hajamból, tényleg büdös van, úgyhogy én megyek, nézem Kriszt, azt a gyönyörűséget, Jacket, azt a sexy boyt, sziasztok! A bajszó.